25 éve vagyok látszerész, 1999-ben pedig diplomát szereztem, tehát szemvizsgáló is vagyok. Vásárlóink számára ez azért előnyös, mert így egy személyben végig tudom követni a szemüveg elkészítésének teljes folyamatát, kezdve a komputeres látásvizsgálattól a szemüveg becsiszolásán át végig, és garanciát tudunk nyújtani a teljes folyamatra. Üzletünk 1997 óta működik Gyömrön, 2005-ben költöztünk ide az Agora üzletházba, azóta itt dolgozunk. Vásárlóinknak teljes körű szolgáltatást igyekszünk nyújtani, a komputeres látásvizsgálattól kezdve a helyben készült szemüveg, akár javításokkal is foglalkozunk, kontaktlencsével is ki tudjuk szolgálni kedves vásárlóinkat. Tehát gyakorlatilag eljön hozzánk, és itt helyben, az üzletben mindent el tudunk intézni. Egy nemrég készült magyarországi felmérés szerint az emberek 78%-ának szüksége volna valamilyen korrekcióra. Mindenkinek érdemes évente ellenőriztetni éles látását, hiszen mivel folyamatosan változhat látásunk, ezt nem vesszük észre, csak egy pontos komputeres látásvizsgálat tudja kideríteni, hogyha esetleg valami eltérés van, és így időben tudunk megfelelő szemüveggel korrigálni az éles látáson. Az élet számos területén szükség van arra, hogy élesen lássak. Például nagyon egyszerű dolog a vezetésnél életben vágó, hogy élesen lássuk, jól fel tudjuk becsülni a távolságokat, a sebességet, és főleg egy nagyon fontos dolog, hogy az alkonyati rossz, életlen látásnak is az oka a korrigálatlan látás. Mindenképpen azt javaslom, hogy mindenki személyre szóló szemüveget készítessen magának egy alapos, lehetőleg komputeres látásvizsgálat után. Nagyon gyakran előfordul, hogy a legegyszerűbb dolog, különböző a két oldal dioptriája. A gyermekek vizsgálata nagyon-nagyon fontos. Egy kisgyermek nem tud panaszkodni, nem tudja elmondani, hogy neki valami problémája van az éles látással. Ezért már kisgyerekkorban, sőt akár csecsemőkorban is fontos lehet, hogy elvigyük gyermekünket egy személyes szakorvoshoz. Mi itt az üzletben is tudunk gyermekeket vizsgálni, egy személyes főorvos rendel nálunk minden második héten, szeretettel várjuk a kedves szülőket. Az iskolakezdéssel kapcsolatos akciókra szeretném felhívni a figyelmet. Most jelentős árengedménnyel tudunk sokkal erősebb, kemény réteggel ellátott, akár ütésálló szemüveglencséket ajánlani gyermekeik számára. Ezen kívül nagyon fontos megemlékezni a úgynevezett csúnya szóval öregkori távollátásról. Az úgynevezett multifokális szemüveglencsék fejlesztése nagyon jó úton halad. Most már nagyon könnyen megszokható, nagyon jól használható multifokális szemüveglencséket is tudunk ajánlani a kedves vásárlóinknak. Megszabadít minket a szemüvegeink cserélgetésére, hiszen ha készítünk egy egyszerű olvasó szemüveget, azzal bizony nem látunk távolra. Ha készítünk egy távoli szemüveget, azzal pedig nem tudunk olvasni. Bizonyára jól ismerik a kedves vásárlóink a bifokális szemüveget. Ennek az utódja a továbbfejlesztett változata a multifokális szemüveg, amely minden távolságra éles képet ad, annélkül, hogy cserélgetnek el a szemüvegünket. És a megszokása is sokkal egyszerűbb, mint a régi elavult bifokális szemüvegnek. Mindenkinek melegen tudom ajánlani, én már készítettem magamnak egyet. Az egyik francia lencsegyártó cég most előjött egy nagyon érdekes újdonsággal, elkészítették az abszolút páramentes lencsét. Az UV-sugárzás nagyon káros. Nem csak a bőrünkre, hanem a szemünkre is. Ezért nagyon fontos a megfelelő, biztonságos napszemüveg kiválasztása. Üzletünkben természetesen mindegyik napszemüveg bevizsgált és 100%-ig UV-szűrős. Nagyon sok vásárlónk szereti az úgynevezett fényre sötétedő szemüveglencsét, amelyik nem csak azért nagyon előnyös, mert 100%-ig UV-szűrős szintén, hanem intelligens módon alkalmazkodik a megvilágításhoz. A beltérben teljesen átlátszó, az utcán pedig éppen annyira sötét, amennyire szükséges. Erős napsütésben akár olyan sötét is lehet, mint egy napszemüveg. De hogyha egy kicsit borult az ég, csak egy picit világosodik be, pontosan annyira, hogy kellemes legyen viselőjének a szemüveg. A mai modern kontaktlencsék gyakorlatilag mindenki számára elérhetők. Az a tapasztalat, hogy főleg a rövidlátók szeretik használni, az erősen rövidlátók éles látása is sokkal jobb lehet kontaktlencsében.
Ezen kívül sokan keresik, mert sportolnak és zavarja őket a szemüveg ebben a tevékenységükben. Az ő számukra az eldobható kontaktlencse egy nagyon jó megoldás és bevált megoldás. Ha eltörik a szemüvegkeret, azt nagyon rövid határidővel itt helyszínen az üzletben meg tudjuk javítani. Ezüsttel forrasztjuk meg a fémkereteket, tehát tartós lesz. A műanyag keretek javítására sajnos technikailag nincsen lehetőség, de például ilyen esetben fel szoktuk ajánlani, hogy egy vadonatúj keretbe átcsiszoljuk, szintén nagyon rövid határidővel a régi lencséket. Erre is van lehetőség. Az emberek nagyon árérzékenyek, de próbálunk minden igényt kielégíteni. Létezik egy akciós csomagunk, ahol rendkívül kedvező áron tudunk komplett szemüveget készíteni kedves vásárlóink számára. Egyébként az a véleményem, hogy érdemes talán egy kicsit több pénzt szánni erre a látásjavító eszközre, hiszen a szemüveg gyakorlatilag öltöztet. Ott van az arcunk közepén, meghatározó lehet, és ráadásul egy-egy szemüveg több éves befektetés, több évig szolgál minket és az éles látásunkat.